No, hát sziasztok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Hát több felkérést kaptam azzal kapcsolatban, hogy jó lenne egy full telepítős, egy teljes telepítős videó, hogy megnézzük a BlissOS-t, hogyan kell feltenni lépésről lépésre, és jó lenne, hogyha a telepítés után azokat az apró lépéseket is bemutatnám, amit a készrendszeren kell végrehajtani. Na most így előre bocsájtanám, hogy ezekben a rendszerekben már nincs annyi mókolni való, most ezt mindenki eldönti, hogy jó vagy nem, de nagyon sok opció került beépítésre a végleges rendszerekbe, amit korábban kapcsolgatni kellett, ilyen például az ARM bináris translator vagy translator, ami hát egy fordító réteg, hogyha egy programot ARM-re írtak, ugye hát az Android világában szinte minden androidos eszköz ugye ARM, vagy legalábbis a nagyon-nagyon nagy része, és nagyon sok mindent ARM-re írtak. Na most ahhoz, hogy futtassuk egy X86 alapú PC-n, ahhoz kell ez a bináris átalakító, és többek között például ezt az opciót már nem kell bekapcsolnunk. Alapértelmezetté tették például az AL Wi-Fi használatát, ami annyit jelent, ha van Ethernet kapcsolódás, akkor azt úgy jelzi a gépnek, ehhez sem kell már bekapcsolnunk mindenféle ilyen különleges megoldást, tehát én ennek is külön örülök, de majd mindenki megnézegeti magának, annyira bőrére azért nem akarom ereszteni, mert igazából fölöslegesen kár rizsázni ebben az egészben, azt mutatom meg majd azokat a lépéseket, amelyek tényleg fontosak, és ahol szerintem ti vagy hibázhattatok, vagy nem volt egyértelmű, hogy mi következik. Nyilván mivel nagyon sok felkérés olyan gépekről, meg olyan metódusról érkezett, ami MBR típusú, így én is egy olyan gépen fogom ezt telepíteni, ami egy ilyen, hát most MBR-re van beállítva, és egy ilyen régebbi típusú számítógép. Na most nyilván látjátok itt a bootképernyőt, a bootmédiát már behoztam, ugyanis itt is van sok minden, amit meg akarok mutatni, vagyis hát néhány fontosabb változás, és legutóbb nem tudtam megmutatni, tehát ezzel is kellett egy kicsit mókoljak, hogy lássátok. Itt alul van egy Android X86 logó egyébként a képernyőn, arrébb van egy kicsit az Androidon PC, vagyis hát Android Gamers AG, ez korábban a Supreme Gamersnek a fóruma volt, ugye ők játszanak PC-s Androidokon, és ott nagyon sok okosságot tanulhatunk. Majd nyilván a telepítős videó alatt fel fogom tüntetni, hogy mit jelentenek ezek az AOS, meg AOP, meg mit tudom én, mik, erről rengeteg ilyen 3-4 betűs kis szócska van, és erről csináltam ugye egy kis cikket. És hát középen a Bliss logója van, ugye ez a 3 kis logó, ez erre utal. Na most, amint itt láthatok a telepítő médiánál, vagy igyekszem azért inkább a főlépéseken haladni, és nem annyira elmorzsolni ezt a videót, ne akadjunk fel mindenen. Ugye szerintem is van néhány olyan dolog, ami nem teljesen egyértelmű. A frugál módszer ugye elég sok mindent csináltunk már, az nagyon sokaknak egyértelmű, és hát szerintem itt is van néhány olyan dolog majd, ami kicsit furább, de szerintem fog ez menni. No, nézzük, nem kell annyira bátortalannak lenni, nyomkodjátok. Jó, én könnyebb vagyok, ugye nekem van egy ilyen régi számítógépem, direkt ezt üzemeltem be erre a célra. No, azt mondja, van itt egy ilyen, hogy Live CD, én ezzel szoktam tesztelni, hogy egyáltalán azon az adott gépen elindul-e az Android, vagy a BlissOS, a RemixOS akármelyik kiadása, tehát ezen szoktam megnézni, hogy egyáltalán látunk-e valamit, mert ugye ahány kiadás, annyiféle gép szinte, tehát ez nem tart még ott, ahol a nagy Linuxok, tehát nem tartalmaz annyi kompatibilitási és driver csomagot, ugye elég speciális maga az Android is. És láthatjuk, hogy kialakítottak egy ilyen új opciót a grupban, hogy PC mód, elsősorban Intelre utalnak, az Nvidia-val még küzdenek rendesen, talán AMD-vel valamivel jobb a helyzet. Na most azért említettem a Supreme Gamers-t, vagyis hát Android Gamers most már, mert ott nagyon sok olyan dolgot lehet olvasni, például, hogy hogyan lehet cserélni kernelt vagy Nvidia modulokat pakolgatni bele, tehát ott naprakész információkat kapunk ezzel. Láthatjuk, hogy van egy olyan opciónk, hogy PC mod Intel with FFmpeg, na most ez azt jelenti, hogy ha esetleg nem mennek a videók, vagy fekete képernyő van, ezzel még megpróbálhatjuk. Illetve van itt egy ilyen, ugye, hogyha valakinek alapból fekete képernyő lesz a YouTube-on, akkor az nem feltétlenül bug, egyszerűen csak hiányzik a videokártya driver, talán egy újabb kiadásban benne lesz. No, van egy ilyen installációs opció, majd nyilván ezt fogjuk kiválasztani, és amit mutatni akarok, ez a VM and Other Option. Na most, lehet szinte natív teljesítményben 3D-ben futtatni játékokat, vagy ahhoz nagyon közeli élményt kapunk, hogyha egy úgynevezett
KVM Vertio-s megoldással futtatunk 3D-s játékokat KVM QEMU-ban. Na most, ez a fajta kernel virtualizációs megoldás nem ismeretlen, sokat beszélgetünk róla, sokszor előkerül, hogy Windows 10-et telepítjük ilyen kicsi gépben, vagy hát nem csak a Windows 10-et, valamilyen Windows-t és ilyen Windows-only programokat, játékokat indítgatunk, és láthatjuk, hogy itt kapott egy ilyen támogatást, és egyelőre, ha jól értem, akkor van benne egy FFmpeg is, hogyha ezzel indítjuk el, akkor már alapból támogatja. Na most a VirtualBox meg a VMware már kezdi támogatni ezt a PCI Pass-through-t meg Vertio-t, de ott még nem tudom milyen helyzetben vannak. 7.0-nál valahol abba hagytam most az olvasgatást. Úgy tudom, hogy már ott is vannak kisebb sikerek ezzel a 3D-s gyorsítással. Ugye az a különbség egy kernel virtualizációnál, hogy leszeparálunk a hardwareből egy darabot, és gyakorlatilag ezzel a PCI Pass-through-val átadjuk a vezérlés szinte a virtuális gépnek, VBox, VMware esetében pedig emulálunk egy gépet. Tehát nagyon nem ugyanaz a helyzetük, nagyságrendekkel nehezebb helyzetben van egy VirtualBox, egy VMware csapata, és hát minden egyéb emuláció is, amikor egy zárt emulációs szoftvert készítenek. Hát nyilván, aki szereti ezeket, meg van neki, meg szokott ezzel mókolni, annak azért említem ezt meg, mert érdemes próbálkozni vele. Akinek van már működő 3D-s Vertio-s KVM-je, mint ahogy nekünk és sokunknak volt telepítve, nyilván már azóta, hogy 5-szer újra telepítettem a rendszeremet, de hogyha még vannak ilyen gépeid, akkor érdemes ezzel próbálkozni. Például 3D-s játékokkal tudsz játszani, akkor ugye emulátoron. Ez Windows alatt nem újdonság, ott van a Game Loop-tól elkezdve, nagyon sok minden van, most hirtelen nem is jutnak eszembe ilyen emulátorok, ott már nagyon régóta vannak, sőt a Google-nek most van ilyen saját megoldása is, de ahogy én próbálgattam, aztán lassabb, mint a jelenleg meglévő Game Loop, meg többi ilyen emulátor. Jó, és hát van Debug Options, ennek programozók, fejlesztők fognak örülni, illetve hát maga a BlissOS csapata is biztosan nagyon örül, hogyha valaki Logcat-tel kiküldi nekik a DMSG-et, vagyis hát magát a kernel üzeneteket, biztosan szívesen veszik a visszajelzéseket. És hát Advanced Options. Ha bemegyünk, ugye No Setup Wizard, vezamód, hogyha nagyon gatya a kártyánk, akkor semmilyen hardware gyorsítás nincs, és csak simán elindítjuk vezamódban. Bármi nem feltétlenül a kártyánk rossz, hanem a támogatás rossz, és láthatjuk, hogy akár a helyi drive-ról is be tudunk bootolni, és itt egy nagyon jó kis opció, Auto Update. Tehát, hogyha nekünk a 16.8 pont akármi van fent, vagy majd a telepített rendszerünkhöz akarunk frissítést szedni, van egy ilyen metódus is, ez nagyon lényeges, nagyon érdekes. Ami egy nagyon szimpatikus újítás, ha egy komplett gépet akarsz felrakni, és nem akarsz hibázni, akkor van egy ilyen, hogy Auto installáció. Na most ebben a videóban nem ez lesz, már akkor nem sok értelme lenne a videónak. Úgyhogy én most visszamegyek a főmenübe, és elkezdjük akkor ezt a telepítést az alapján, amit mi megbeszéltünk korábban, illetve hát amiről a chaten is szó volt. Egyébként is hétvégére ide ígértem ezzel kapcsolatban egy videót, ami szomorú, hogy én ezt már elkészítettem egyszer tegnap, és valahol félúton meghal az OBS, és a mikrofon ilyen fura hangokat kezd el kiadni, és semmi nem hallatszódik szinte a beszédemből. Ezt nem tudom, mitől lehet. Egy első egy-két videót még felveszi normálisan, többet nem tudok vele felvenni, ki kell kapcsolni, ki kell lépni belőle, és újra elindítani, mert csak ilyen recsegés, ropogást vesz fel. Borzasztó kellemetlen, főleg mikor másodjára kell ugyanazt megcsinálnod. No, bejött maga a telepítő, és az egyik olyan dolog, amire itt utaltam már a bevezetőben, hogy itt nem írják le, de hogyha kész a vinyó konfigurálásod, és most ráütök egy Entert az X4-re, akkor elindul a telepítés maga. Tehát, hogy ez így nem nyilvánvaló, vagy sokaknak fura, vagy innen kilépkednek sokan, az egyik hiba, hogy sokan nem értik, mi történik. A másik, azt mondom, hogy csináljunk partíciókat. Nyilván itt volt már, aki leformázta az SDB-t. Figyeljünk oda, hogy melyik vinyóról van szó, mekkora van a gépünkben, és hogy feltehetőleg ugye nekem a pendrive-ként használt mágneses, hagyományos 100 éves vinyóm, az pont 500 gigás, ebben a kicsi számítógépben meg csak egy ilyen 120-128 gigás vinyó van, ami hát ennyit lát. Úgyhogy erre megyünk rá, SDA. Általában SDA szokott lenni a gépben lévő vinyó. Következő lépés,
hogyha GPT-t használunk, használjunk CG diszket. Én direkt, ugye a régi gépek miatt úgy használom, hogy MBR módban fogom konfigurálni, és BIOS módban bootol a gépem. Ez a gép is tud már EFI-t, de minek? Általában azt szoktuk mondani, hogy 2 terabájtos vinyó fölött GPT és EFI, UEFI, illetve hát újabb hardvereknél, nagyon régi gépeknél, és azt hiszem talán DDR3 van, meg 1,6 GHz-es a gép, értelemszerű, hogy akkor maradunk legacy vagy legacy módban, tehát a hagyományos módban konfiguráljuk. Haladjunk tovább, no, tehát nem, köszönöm szépen, maradok a CF Disk nevű programnál. Ha ez a progi bejön, jobbra-balra mozoghatunk itt a kurzorral, és azt mondom, hogy delete. Ezt letörlöm. Egyen lejjebb jövök, erre is azt mondom, hogy delete. Most azt mondom, hogy új, azaz new. És itt láthatjátok, hogy ebbe a gépbe van 4 GB RAM, de ezeknél a rendszereknél meg kell adni valamennyit a videokártyának, és a maximum az 512 MB RAM, tehát egy fél gigát lecsaptunk a memóriából, tehát összesen nem lehet több, mint 3,5 GB RAM-om szabad, sőt annyi sem, mert valamennyi még lejön, tehát egy ilyen 3,25 gigám lehet nagyjából, tehát egy 6 giga elég lenne elvileg swapnek, de legyen 8, maradjunk a hagyományos matematikánál, 4 giga RAM-hoz 8 giga swap-et csinálok, ugyanis az androidok szoktak altatni, meg nagyon sok mindenre lehet használni. Azt mondjuk, hogy ha hibernáljuk vagy altatjuk a gépet, ugye nem ugyanaz, hibernációnál kiírja RAM-ba, ha altatjuk, akkor csak csökkentett energia módban fut, ha hibernáljuk, kiírja a RAM tartalmát a swapre, és amikor legközelebb felnyitjuk a laptopot, és megnyomjuk az Entert, azonnal visszaéled, visszaírva a memória tartalmát, tehát rendelkeznünk kell annyi swap-nál. Amennyiben nincs ilyen ötletünk, akkor nem kell swap, nekem sincs, a nagy rendszerre ment. 16 giga van az asztali gépemben, teljesen fölösleges hozzá a swap, majd hogyha olyat csinálok, hogy 3D-ben rajzolok, meg renderelek, akkor jó fog jönni, csinálok egy szoftveres fájlt hozzá legfeljebb, ha egyszer lesz rá szükségem, de kicsi a valószínűsége, eddig sem kellett. Hamarabb meghal egyébként a Linuxom attól, hogy betelik a vinyó, újra kell telepítsem, vagy egy másik vinyót dugok bele, tehát nem szokott addig élni a rendszer, mert idővel változik, minden fejlődünk, tehát azért olyan nagyon hosszú távra nem tervezek, inkább egy backup vinyó, meg egy külső vinyó legyen az, amire mentegetünk. Ugye azt szoktuk mondani, hogy 2 helyen legyen meg a mentés, és maga a rendszer nem számít. Nagyon jó, mert ad egy kis függetlenséget, és tényleg az van, hogyha bővíteni kell, a mai világban nagyon könnyen előfordul, akkor nem sírsz azért, mert eltűnik a vinyód. Meg persze az is benne van, hogy valami bajság történik vele. Jó, ezen a partíción maradva nyomunk egy Entert úgy, hogy eljövünk ide jobbra, hogy Type. És itt látjuk, hogy van egy ilyen egyet, fölmegyünk, hogy Linux Swap, Solaris. Jó, 82-es típusú swapnek jelöljük, lejövünk egyet, és erre azt mondjuk, hogy nev, azaz nyuv, és a maradék partíciót beállítja. Jó, kész az új primary, mind a 2 primary legyen, MBR módban 4 primary lehet, vagy 3. És akkor utána mehet a logikai kiterjesztetés, abban pedig már gyakorlatilag akármennyit csinálhatsz. Ugye 2 terás vinyónál lehet ezzel játszani, hogy lefelezed, vagy akár csinálsz 8-10 partíciót is. Nyugodtan, tévhit, hogy nem lehet MBR-en 4-nél több. Lehet. Csak 4 elsődlegesed lehet összesen. Tehát 3 elsődleges csinálsz, utána a negyedikkel el kell döntened, hogy vagy az egészet felhasználod, vagy darabolod. Ott jön ez a logikai kiterjesztetés, utána mehet a többi. Na kérem szépen, automata telepítő lehet azt fogja csinálni, hogy megcsinálja ezt először, és utána a swap-et, meg lehet, hogy nem ennyit fog levágni. Én azért nem szeretem, menjünk biztosra, annyit adjunk meg, amennyit mi kiszámolunk magunknak. Közben most nézem, hogy addig beszéltem, amíg 4 giga helyett én 8 gigát adtam a rendszernek. Ezt visszacsinálom. Új, vissza, 4G, primary, és ennek a típusa valamivel kiléptem, véletlenül nem figyeltem. Na még egyszer. Delete. Delete. New. 4G. Primary. Valószínűleg rányomtam a quit-re egyébként. New.
és akkor ez teljes egészében primary, jó? És akkor most jön az, amit mindig szoktam mondani, hogy nem maradjon le, és mégis le szokott maradni, de sokan azt mondjátok, hogy nélkül is bebootol. Hát menjünk biztosra, ez a bizonyos bootable opcióval tegyük rá a boot flaget a Minióra, mert innen fogja tudni majd induláskor, hogy honnan kell betölteni. Jó, és akkor ha mindennel kész vagyunk, rámegyünk erre a bizonyos write opcióra, és nem Y-t kell nyomni, nem Enter-t kell nyomni, be kell gépelni, hogy yes és Enter. Jó? És kiírja kékkel legalul, hogy the partition table has been altered. Tehát most oké. Quit. Jó, ha most rendben vagyunk, visszakaptuk a telepítőt, és hogyha most ide lejövök, hát ott maradt a label. Azt mondja, hogy ez a BlissOS. Az SDA 2 meg sehol semmi. Na mindegy, jó van ez. Na. Hát azt meg kéne nézem, hogy rendben van-e a partíció, de hát ez biztos X4, nem? Szerintem azon van. 83-on van. MR-re kell, akkor az SDA 1-re rányomunk egy type. És 82 swap. Most jó. Mehet az írás. Mehet a yes. Enter. Van egy swap, meg van egy sima Linux. Oké, most jó. Oké, és akkor ha most leütöm az Entert, most indul a telepítő. És azt mondom, hogy X4-re formázza meg. Nekem ez a szimpatikus, nyilván ha nagyon próbálkozni akartok, akkor adott a lehetőség bármire, és ez lesz a BlissOS vinyó. Piros feliratra mindig figyeljünk oda, főleg ha nagybetűvel van, azt mondja, hogy mindjárt oda lesz minden. Tuti-tuti? Jól meggondoltam? Yes. És akkor ugye most megy a formázás, úgyhogy most biztos jó lesz. Elvileg a swap-et is megcsinálja, és automatikusan csatolja. Checking notes. Hát igen, sajnos a hátulütője ennek a rendszernek, hogy a laptoppal ellentétben ez nem olyan szélsebes, viszont cserébe stabilabb és minden működik. Jó, van egy ilyenünk, hogy OTA. Ugye a cikkre felhívnám a figyelmet, azt majd ott lesz a videó alatt. Over the air, azaz frissítéseket, ha akarunk fogadni, akkor majdnem dupla méretű helyet fog elfoglalni a tárolón maga a rendszer, akarjuk engedélyezni, előkészíteni otára a rendszert, yes. Kérjük-e a Group 2 bootloadert? Hogy a fenében kérnénk, anélkül nem tudunk bebootolni. Itt nagyon sokan skippet szoktak nyomni, vagy valamilyen FI-re rányomnak, ugye arra is rákérdezett régebben a telepítő össze-vissza, tehát itt volt egy ilyen kavarodás, ez már nincs. Ha FI módban bootolsz, FI firmware telepítés, ha MBR-ben, akkor Group 2 install, yes. Jó. Hát igen, tehát sajnos a sebessége az olyan, amilyen, viszont nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy ez nem egy emulátor, én nem barkácsolgatok össze-vissza, mert az nem ad valós képet arról, hogy mi történik egy operációs rendszeren. Nagyon-nagyon sokan csinálják a neten, hogy VirtualBoxban Windows alatt bemutatják, hogy milyen egy Linux. Hát most ezzel az egyetlen egy probléma van, hogy a való életben, egy valódi hardveren jó eséllyel nem így fog működni. És én azért ezt mégiscsak fontosnak tartom, ez egy fizikai hardware, még hogyha nem is tűnik csúcs teljesítménynek, a végeredmény teljesen más lesz. Ugye VirtualBoxon tapasztaljuk azt, hogy időnként belassul vagy vacak módon mennek a játékok, pedig tök gyors az egész az elején. Itt azt fogjuk látni, hogy úgy, ahogy kell egy valódi hardware, megküszködik az eredményért, valóban telepítget, döcög, recseg az egész, viszont a végén egy nagyon szép végeredményt kapunk, ugyanis dacára annak, hogy ez egy régi gép, azért nem zabál annyit, mint egy mai Ubuntu, vagy Windows 10, Windows 11, tehát azért ez mégiscsak egy Android, bár ennek is meg kell adni azért. Tehát nyilván akármire ez sem megy fel, minél újabb. Felhívnám a figyelmet arra, hogy például az Android 13-14 alapúak most készülőben vannak, de a sokkal korábbi kiadások is, tehát ez a 16-os, de még a 15-ös és 14-es is frissítve lett nemrégiben, februárban. Olyan 20-a körül felkerültek az új ISO image-ek, tehát akár azokat is telepíthetjük, azok meg jóval korábbi Android verzión készültek. Közben néha kipillantok a mikrofonra, nagyon imádkozok, hogy most ne romoljon el a videó, mert
Már tegnap készen volt egyszer, de hát a felétől jött egy ilyen recsegés, nem tudom mi ez. Volt egy frissítés egyszer az OBS stúdiónál, én azt felraktam, és abban volt az ígéret, hogy többet nem fog recsegni, ropogni, mert rájöttek és megoldották, hát ezek szerint benne van még a bug. Vagy hát nem bug, hát fene tudja, mi lehet ez. Nem tudom, hogy most akkor a mikrofon környékén keresgéljem. Nem hiszem, hogy a mikrofon egyszer csak úgy magától nem működne. Tehát erre kicsi az esély, akkor ugye megállna, vagy meghalna félúton. De még gondolkozok rajta, mi lehet ez. Valami szoftveres lesz ez inkább, hogy összeakad. Huluszék mesélték, hogy nekik is volt egy ilyen, hogy egyszerűen, ha nagyon felmegy a proci használat, akkor egyszerűen kilövi a hangot és tönkre teszi valamiért, a hang rovására megy. Na most én folyamatosan nézem, például most az OBS Studio 49,3%-on megy. Hát az nem rossz. Tehát olyan rettenetesen rossznak nem mondanám. Hát nem is túl jó mondjuk az 50%, de hogy e fölé nem megy. Na majd látjuk aztán, hogy milyen lesz, remélem, hogy azért lesz egy kis sikerélményem. Újfent. Hát majd, hogyha nagyon sok mindent akarok felvenni, akkor meg félúton mindig ki kell lépkednem, hogyha egy másik videót csináljuk, újra elindítani. Érdekes lesz, én szeretnék majd élő videókat is csinálni, élő adásokat, meg van néhány olyan Linuxos játék, amivel én is szívesen játszanék élőben. Hát nem tudom, hogy ha egy óra után ezt elkezdeni csinálni, akkor biztos nagyon mérges leszek. Tehát, hogy úgy nem lehet élőzni, hogy az embernek ilyen készüléke van közben. No, hát kíváncsi leszek, hogy mennyi ideig tart, majd a videón vissza lehet nézni, aztán persze visszaszámolni a percekből, hogy meddig tartott, de olyan rettenetesen sokáig azért remélem nem fog tartani. Hát most gondolkozok, hogy ugye megállíthattam volna az elején a videót, és ha kész van, akkor majd visszatérni. De hát ugye ez alapvetően SSD van ebben is. Na ugye pont beszéltünk a dologról, és íme kész is van. Lehet, hogy meghallotta a kis sunyi. Na most én nem indítom el a BlissOS-t azért, hogy ki tudjam húzni magát a boot médiát, ezért újraindítom, hogy lássam, mi történik akkor, hogyha a maga fizikai valójában használnám ténylegesen a gépet, és nulláról bekapcsolom itt az asztalon mondjuk, akkor mi lesz? Aha, a bootmenü már bejött, ilyen rettenetesen lassan rajzolja ki nekem, nem tudom miért, az összes oprendszer bootmenüjét, hát ez van. Ez valami nagyon fura tulajdonság, nem is tudom hány bites ez, 4. Jó, most ezt indítom el, látjuk, hogy van itt FFmpeg, meg PC mód, én maradok most csak az alapbeállításnál a videó kedvéért, aztán majd én is magamnak elkezdek mókolni nyilván ezzel a Androiddal. Nézzük az első bootolás meddig fog tartani. Arra számítok, hogy azért a logónál fel fog akadni. Ugye minden egyes frissen telepített operációs rendszernél arra számítunk, hogy az első bootolásnál mindent beállítgat, tehát általában a legelső indulás az mindig egy továbbtartó folyamat, egy hosszabb folyamat. Meglátjuk. Ugye Pupi Linuxnál például ilyenkor szokott az történni, hogy előkészíti a rétegeket, beállítja a skripteket, tehát itt állítjuk be, aztán később a magyar nyelvet, stb. Tehát nagyon sok mindent előkészít. Ez nem kívánságműsor nyilván, tehát ezt nem tudjuk átlépni, főleg ha valakinek régi gépe van. Viszont látjátok, hogy a képe meg tökéletes, tehát kénytelen voltam erre váltani. Nagyon kínos, hogy az előző videóban egy laptoppal ezt nem tudtam megcsinálni. Azon gondolkozok, hogy régebben valahogy ki tudtam küldeni a képet, most is ki kellett volna, hogy menjen. Tehát nem tudom, hogy hol lehetett azzal, vagy egész egyszerűen van egy olyan változtatás valahol az új oprendszerben, ami miatt már esetleg nem megy ki ez a része. Hát túl nagy jelentősége nincs, hiszen maga az operációs rendszer felment rá, szinte tökéletesen fut, viszont le kellett törölnöm, mert kellett rá egy devuánt raknom. Ugye az most fontosabb volt, hogy tudjak vele dolgozgatni, Linuxozni, tehát be kellett áldoznom a játékokat. Jó, Welcome to Bliss. Olyan rettenetesen hosszú idő nem volt ez. Közben néha még mindig kinézek a mikrofonra. Remélem most már így marad. No, hi there! Hello, hello! English! Keressünk egy magyart, itt van. És azt mondja, hogy kezdés. Jó, itt egy kicsit megállt a dologgal.
Táblagép előkészítése. Ugye itt látjuk fent, van egy ilyen jel a sarokban, hogy, hogy van net, ez a két pötty, ilyen kis csibecsőrök között, ez jelenti azt, hogy van hálózat. Ugye minden Android elkezd ilyenkor nyavajogni, hogy nincs hálózat, meg lépjünk be a wifi-be, meg feldobálja az ablakot. Nagyon kényesek erre. Táblagép előkészítése. Szerintem eddig olyan rettenetesen sok minden és olyan nagyon bonyolult dolog nem lehetett a telepítőben, illetve az androidok beállításánál korábban nagyon-nagyon sok mindenről beszéltünk ezekkel kapcsolatban. Valamiért itt úgy látom, mintha így bekeveredett volna valami bootloopba, vagy nem tudom, újra és újra kiírja, hogy táblagép, aztán eltűnik, és megint kiírja, hogy táblagép előkészítése. Nagyon fura ez nekem. Lehet, mindjárt egyet visszalépek, aztán kezdem előről. De oké, hogy régi, de ennyire azért nem régi a gép. Jellemzően amúgy egy ilyen 10 éves, 10-11 éves gépekre szoktam telepítgetni dolgokat. Meg is jött a következő lépés. Ha valakinek van androidos gépe, tabletje, az emberek nagyon nagy részének van, ez nem ismeretlen, tehát ebben semmi különleges nincs, ez csak ki kell szenvedni, valahogy átlépegetni ezeken, nem annyira lényeges dolgok ezek egyébként. Meg ugye a hány ember annyiféle szokás, tehát van, aki nem is kapcsolja ki például pont a helyadatokat azért, hogy meg tudja később keresni az eszközét, ha ellopták volna, vagy elhagyja a telefonját, vagy bankkártyát ad hozzá, tehát nyilván nem mindenki lépi át ezeket. Én most bejelentkezni sem szeretnék, hiszen a videó kedvéért most nem fogom beáldozni itt a fiókomat, meg pepecselni a beállításokkal, most kihagyásra nyomok, hiszen innen gyakorlatilag csak tényleg néhány dolog van hátra, majd én szabadítok fel tárhelyet, nem kell helyadat, köszönöm, és nem kell küldeni diagnosztikai adatot sem egyelőre, mert ez nem olyan célú gép lesz, ez most csak egy telepítés egyelőre. Most nem. Kihagyom, köszönöm. Ugye nem táblagép, tehát meg tudom kontrollálni kívül a gép előtt, tehát nem arról van szó, hogy a buszon valaki megtalálja a telefonomat. Ott azért, tehát a telefonomon nekem is van minta beállítva, minden informatikai eszközre igaz az, hogy törekedjünk azért a biztonságra lehetőleg. No, Launcher 3. Most ezt választom, mindig a Smart Dockot szoktam egyébként. Launcher 3 általában bugos vagy bugos volt régebben, most viszont rányomok, hogy mindig. Ez a sima tabletszerű ezt ezt a felületet adja nekünk. Ugye az a Smart Dock az alul szokott lenni, egy ilyen panel, a másik pedig egy ilyen Windows-szerű start menüt ad nekünk. Na nézzük meg, mi van alapból telepítve. Ugye lentről felhúzzuk, mint hogyha a tabin vagy a telefonon is előhoznánk a progikat. Ugye van About Bliss, ezt csak megnézhetjük, hogy miről is van szó. Beállítások, böngésző, desktop mód, kernel shoe, ugye itt lehet megadni a különféle rendszergazdai engedélyeket a programoknak, ez nagyon jó, hogyha van switch user, kernel shoe, ez nagyon jó tud jönni, hogyha olyan programot használunk, mint például az XT Mapper. Na most az XT Mapper itt található, ugye Termuxhoz is van köze, az is kell ahhoz, hogy mókolni tudjunk az Androidon, és erről van egy külön YouTube videó. Nem véletlenül, ugyanis ez valóban lényegében egy külön fejezetet érdemel, ha nincsen touch interfészes monitorunk, és nem tudunk játszani az androidos játékokkal, ha van gamepadünk, egyébként szerencsések vagyunk, mert néhány játék támogatja, de valójában nem sok, tehát nem mindegyik azért, és ha nincs gamepadünk és touch interfészünk, akkor az XT Mapper teszi lehetővé, úgy mint egy térképen elhelyezzük a gombokat a képernyőn, és tudunk játszani, szimulálja az érintéseket, és akár egy FPS lövöldözős játékkal is tudunk billentyűzet egérre játszani, akkora előnyt nem ad egyébként valójában egy profi játékossal szemben, mint amekkorát hiszünk, legalábbis egy ilyen magunkfajta kazuárnak biztos nem fog akkora élményt adni, hiszen aki mondjuk 24 órában nyomja tableten 6 ujjal, azt nem fogjuk azért elverni,
adhat valamennyi előnyt, sok helyen nem tiltják, nem véletlenül, vagy pedig, hogyha ezt használjuk és bekeresi a szoftver, akkor olyanokkal tesz össze, akik szintén hasonló szoftvert használnak. Ez a Game Loop emulátoron tetten érhető, kiírja, hogy gamepaddel játszunk, és gamepadesekkel rak össze például. Az mondjuk talán nem olyan szerencsés. Vannak játékok, ahol ki is bannolhatnak XT modperért. Jó, meg hát itt van a többi alap szoftver, nyilván többi fájlok például, tehát ezeket azért úgy amúgy is szoktuk egyébként használni a gépen. Azt írja itt a feladatsáv, ezt is meg tudjuk nézni, hogyha tartjuk sokáig, és akkor itt vannak a applikációk, amiket korábban használtuk. Jó, én most kilépek. About Bliss, ezt még azért meg akartam nézni. Ugye itt láthatjuk, hogy Android 13 és Bliss 16.9.4, ha bármikor kellene az info, hogy milyen gépet használunk, 3 GB RAM, ez van, 4 van valójában, de ugye említettem, hogy hát videókártyára meg egy csomó mindenre lejönnek a ramok. Itt látjuk, hogy a BlissOS csapat az alapvetően nem X86-ra fejlesztett, ez egy ilyen mellékág. Eredetileg ők ilyen házi főzőtromokat készítettek különféle telefonokhoz. Ha valaki megtalálja itt a telefonját, akkor nagy a boldogság, mert esetleg elavult, vagy nem érkezik már a oprendszer, és a Blissék csinálnak, akkor mégiscsak van egy modernebb telefonod. Csapat és a karbantartók. Hogyha esetleg akarunk beküldeni logokat, vagy úgy döntünk, hogy részt veszünk valóban a projektben, és segítjük őket. Jó, hát itt ilyen nagyon nincs mit kitárgyalni, ha valakinek van androidos gépe, akkor azért úgy nagyjából sejti, hogy mi hol van. Olyan rettenetesen bonyolult dolgok ebben nincsenek. Én azt mondom, hogy ha ezeket még így átnézegetjük, ami nagyon eltérhet egy Androidtól, az talán itt a Blissifi, ami esetleg ismeretlen lehet, de hát itt is ugye az ilyen alap dolgokat lehet beállítani. Gombok, power menu, animation, nyomó gombok, mit csináljanak, playback control, meg taskbar engedélyezése. Tehát ez a mozdulatok, a gesztúrák, ugye? Rendszernavigáció, értesítések, hát ezek vannak egy átlagos telefonban is, tehát rettenetesen bonyolult dolgok nincsenek, vibráció, ugye egy asztali gépen ez teljesen lényegtelen, státuszbár, témák, tehát ezekkel se tudunk olyan rettenetes sokat kezdeni, és egyéb beállítások, USB konfiguráció, mi legyen az alapértelmezett USB konfig, hoppá, ebből ki is lépett érdekes módon. Blissifi. Na, hova lett a... Itt van. És egyebek. Ez, ami érdekes, igen, ez az egyik olyan dolog, amiről érdemes beszélni, hogy unlockolni tudjuk az FPS-t az olyan játékokban, ahol kell egy kicsit több skuló, és saját magát egy másfajta eszköznek mutatja a játék felé, és ezáltal fel tudunk oldani egy kicsit magasabb FPS-t, tehát nem 30 FPS-sel fog menni, mint mondjuk jelen esetben az alapértelmezett gép, hanem 60 FPS-sel vagy jóval magasabbal tudunk játszani. Ez, ami nagyon jól jöhet. Illetve hát a többi az mind a szokásos biztonság, érdemes itt is szétnézni, megnézni a futó applikációkat, de tehát ahogy korábban is előre bocsájtottam, messze nincs annyi bonyolult, meg annyi opció, mint a korábbi, tehát nem olyan bonyolultságú a beállítása, és messze nem kell annyi mindent mókolni, mint a korábbi kiadásokban, sokkal egyszerűbbé tették. Régebben azzal kezdtük, hogy magyar nyelvet kellett beállítani az Androidon, ha valaki visszaemlékszik, meg ARM emulációs, vagy hát egy ilyen bináris fordító réteget bekapcsolni, emulálni az Ethernet hálózatot, tehát ha egyáltalán lehetett Ethernetet használni, és nem volt kötelező mondjuk a Wi-Fi. Tehát nagyon sok olyan dolog volt, ami mára megszűnt. Ez szerintem örvendetes, nagyon sokan azt mondják, hogy kár, mert nem tudja kibe kapcsolgatni például. Biztonság, vészhelyzet, tehát ezekkel nem sokat tudunk kezdeni, ez szerintem akinek van androidos telefonja, tabletje, annak már ismerős. Akinek nem, annak meg ugye hiába mutogatom, tehát az sokat nem érünk vele, mert nem is tudja, hogy mit fog kapcsolgatni. Amit én itt mutatnék, hogyha ide bejövünk, itt már írja, hogy 128 gigás a vinyó és 4 giga RAM van a gépbe, Celeron J31 61,6 GHz, ez van. DPI 240-es, sokan 190 meg 160-ban használják.
Itt a BlissOS verzió, és build szám. Na álljunk rá ide a build számra, és kattintsunk egyet, kettőt, hármat. Kiírta, hogy 4 lépésre vagyok attól, hogy fejlesztő legyek, de izgalmas, még egyet rákattintok, 3 lépés, 2 lépés, 1 lépés, most már fejlesztő vagyok. Bemegyünk ide a rendszerbe, és itt van, hogy fejlesztői beállítások. Na itt még lehet mókolni nyilván. Például ezt, hogyha engedélyezzük a saját telefonunkon, és USB kábellel rácsatlakozunk, és indítunk egy ADB-s terminált a gépünkön, a PC-n, akkor a PKG csomagkezelővel le tudjuk törölni az úgymond gyárilag beépítve, feltelepített bloatvereket. Ezt talán kevesen tudják. Ezek a gyári szoftverek, ami mindenféle reklámot dobálnak, meg erőszakoskodnak velünk, és semmi haszna nincs. Mit tudom én, kalapválasztó szoftver, vagy mit tudom én, milyen beépített vásárló piactér, meg Amazon. Tehát, hogy nekünk abszolút irreleváns, akkor ezzel le tudjuk szedni, de ez kell a fejlesztői beállítás. Kell még például olyan szoftverekhez, amelyekkel ki tudjuk küldeni a képernyőnket kábelen keresztül. Tehát akár ahhoz is kellhet. A Screen Copy nevű szoftver SCRCPI, az például USB kábelen keresztül kirakja nagy képernyőre a telefonunk képét, és szinte lagmentesen tudjuk használni a telefon billentyűzetegérrel. És ahhoz kell a fejlesztői beállítások, anélkül nem fogtok érvényesülni, meg azt hiszem az XT-mapperhez is be kell kapcsolni. Viszont például érdekesség, ha telefonon játszotok a bizonyos androidos játékokkal, ha ott be van kapcsolva, akkor csalásnak veszi, ami valahol az is, mert ezen keresztül lehet billentyűzetet, tekeret használni, hogy kikapcsoltatja veled. Addig a Fortnite tudom konkrétan, hogy nem enged játszani Androidon, amíg ezt ki nem kapcsolod. Tehát ott ki kell venni. Láthatjuk, hogy nagyon-nagyon sok minden van, igazából ezeknek akkor van értelme, hogyha az ember szánt szándékkal jön ide, és tényleg van néhány olyan dolog, amit be akar kapcsolni, és meg akarja nézni, mert minden egyéb esetben, tehát például itt van ilyen, hogy grafikus driver beállításai, tehát az emberek egy kis százaléka szokta csak ezt kapcsolgatni. Hát azért a nagy többségnek erre nincs szüksége, vagy wifi-t naplózni kiszokott például, tehát hogy internet megosztás, hardveres gyorsításának kikapcsolása. Tehát érdemes szétnézni itt, hogy mik vannak, nyilván mindenki magának eldönti, hogy ez most mire jó neki, inkább kalandoroknak, tesztereknek, illetve nyilván profiknak való ez, hogyha egy kicsit jobban bele akarnak nyúlni a gépbe, egy átlagos felhasználónak ezeknek a beállításoknak a nagy része nem mond semmit egyáltalán. No, hát ennyi lett volna egyébként, olyan nagyon sok mindent erről nem lehet elmondani, hála Istennek, szerencsére, vagy talán egyeseknek ez probléma lehet, hiszen jobban szerették a régi verziókat, ez van. Szerintem nagyon-nagyon tetten érhető a fejlődés, nagyon-nagyon tetszik az, hogy így fejlődik, nyilván kapnak visszajelzéseket is. Egy apróságot mutatnék, az előző verzióban sehogy nem akart összejönni háttérkép és stílus, és a telepített rendszeren itt nyomunk egy ilyet, hogy háttérkép megváltoztatása, eszközön lévő háttérképek, itt a kép, alkalmaz, kezdőképernyő és lezárási képernyő, és badabum. Már működik is, ez valami az előző videóban nem jött össze, nem tudom, hogy miért. Abszolút nem is értem. Jó. És íme, itt a kész komplett Androidunk, talán még ide kattintunk egyet. Március 3 vasárnap, és mindig figyeljünk oda, hogy maradjunk hidratáltak. Ugye nagyon jó, hogy ilyen bölcsességeket kiír. Fú, de nagyon hasznos volt, úgyhogy gyorsan megyek és iszok is valamit. Én nagyon szépen köszönöm mindenkinek a visszajelzést és a megosztásokat. Továbbra is szabad megosztani és megosztani ér a videókat. Megköszönöm mindenkinek, hogyha feliratkoztok a csatornámra, és természetesen továbbra is várunk mindenkit szeretettel a közösségi oldalunkon és a chat oldalunkon. Sziasztok!